Csak korlátozott hosszúságú videókat vesz fel ez a program, ezért az előbb leállt. Ott tartottunk, hogy a completed résznél lehet kitölteni, hogy mikor fejeztük be a projektet, és nyilván itt akkor a státuszt átállíthatjuk készre. Groupsnál egy csoporttal oszthatjuk meg ezt a projektet, ami ott megjelenik majd a csoportnál. About this pattern, ez a minta, értékelhetjük, mennyire tetszett, illetve hogy milyen nehéznek találtuk. A fonalat is értékelhetjük. Ezután el kell mentsük ezt a mintát, és menjünk az Add Photos fülre, ahol fényképeket adhatunk hozzá. Ennek a legegyszerűbb módja, hogyha az Upload from Computer fülre kattintunk, vagyis alapjában azt hiszem itt szokott lenni, nálam biztos, akkor a számítógépünkről adunk hozzá képeket. Itt a fájlok kiválasztása gombra kattintunk, és kerítünk egy képet. Nem tudom, mi lesz, de mindegy is, ezt a képet föltöltjük. Az upload gombra kattintunk, és már indul is. Természetesen több képet is kijelölhetünk egyszer, és akkor több kép fog föltöltődni. Ezzel kész is vagyunk ennek a projektoldalnak a létrehozásával. Van képünk, és rengeteg adatunk.